Pának nincs meg a szemüvege. A papának szemüvege van. Azért van rá szüksége, hogy tisztán lásson. Ha a papán rajta van a szemüveg, mindent élesen lát. De ha a papa leveszi a szemüvegét, nem látja jól a tárgyakat. Minden homályos lesz és furcsa. Ezért nagyon fontos, hogy a papa mindig tudja, merre van a szemüvege. Időnként papa elveszíti a szemüvegét. Peppa, Zsoli, nem láttátok a papa szemüvegét? Már egy ideje keressük. Nem, mama. Peppa és Zsoli nem tudja, hol lehet a papa szemüvege. A csodába! Papa nem lát jól szemüveg nélkül, és ettől elég morcos lesz. A szemüvege nélkül papa újságot sem tud olvasni. Ez nevetséges. Nem látok semmit. Valaki biztosan eldugta a szemüvegem. Emlékszel utoljára, hol viselted, papa? Ha nincs rajtam, mindig a zsebembe rakom. De most nincs ott. Papa, mi is segíthetünk a keresésben. Jó ötlet, Peppa. Ha megtalálod, Papa Malac sem lesz ilyen morcos. Nem is vagyok morcos. Peppa és Zsoli keresni kezdi a papa szemüvegét. Peppa megnézi az újság alatt, de a papa szemüvege nincs ott. Oh. Zsoli megnézi a televízión, de a papa szemüvege ott sincs. Oh. Menjünk fel, nézzük meg a papáék hálójában. Peppa és Zsoli körülnéz a szülők hálószobájában. Zsoli, vigyázz, nehogy tönkre tegyél ám valamit. Oh! Ez nem is vicces. Peppa benéz a párna alá, de a papa szemüvege nincs ott. Oh. Zsoli megnézi a papa papucsában, de az a fránya szemüveg ott sincs. Nézzük meg a fürdőben. Peppa és Zsoli körülnéz a fürdőben, de a szemüveg nincs a kádban. És természetesen a WC-ben sem. Oh. Ez nem is olyan könnyű. Peppa és Zsoli sehol sem találja a papa szemüvegét. Már mindenhol megnéztük, de a papa szemüvege egyszerűen eltűnt. Nagy kár. Akkor most mi legyen? Ez esetben szemüveg nélkül kell tovább élnem. Ha lassan megyek, mindent ki tudok kerülni. A papa szemüvege. De papa, végig a szemüvegeden ültél. Ó. Oh. Buta papa. Nem tudom, hogy kerülhetett ide. Na vajon hogyan is? Ma nagyon szórakozott vagy, Papa Malac. De legalább többé nem morcoskodsz. Nem is voltam morcos.